18 éven aluliak számára nem ajánlott. Mi van, Nikó, jól vagy? Félre nyertél? Szívtam a fikát. Jó, csak szólj először a Zalára. Ember elővégető volt. Jó. Szóval halott, az már halott. De Leopard 2K a kurva anyád. 1-2H a kurva anyád. Festettem a falrattal, és fújtam az éjjel a kengel az aszfaltot. Sok képen festéke absztraktban. Bátyám, lesz ékes, régi ruhában, a turcigivel, a tesóval, a streeten az est. Földnek basztam. Hallod, ha a Gepard belopja a killen, megbaszom a szá... BELOPJA A KUN! Itt bazd meg. Azzal bazd meg, úgy kikurtam volna. Mocskos. KURVA anyádat te! 3-40-kor kellett. Na lett olyan fázis, olyan helyet foglaltunk most arról. Pedig azért észreveszi úgy a dolgokat, mert még kis hülye. A KURVA! Hallod. Durvszozik az ember. It's me, Mario! Ah! Úgy érzem, hogy meghaltál. De, nem mehetünk. De hova is mit csinálni? Várjál. Ezt nem hiszem el! Mi? Hopp! Miért csak kritikált kapott? De asszisztot kaptam. Ne! Az... Te faszopot előttél? Húzzuk a magyar ágat. Menj, Amúgy húzzuk a magyar... Turánozni fogunk meg zrínni. Előtte... Mit csinál a repülő? Nem, én most olaszozok, vicces. Édes Istenem. Én most Anyád, picáját! a vádé. A mocskos! Turán. Türkán. Ott egy faszom békon. Ott egy izé Mi a gecimet csinál a Stuart? Hallod? Meg is nyom! Geci, ezek fogyatékosok! Agymosott, baszta fú! Hallod, ezek agymosottak! Most rám írt a Nupima, hogy mi van PESZ? Mi van Kobold? Bátor. Etek de fasz. Még egy jó oldalt még. Ne, azt lőtt. Azt akarom. Utána mondom a többit. Hát bazd meg! A mocskos! PGZ, van az is. 370 000 egy JK-s a gépért, ha ökrök vagytok. Patrik, mi a fasznak neked JK-s a gép? Neked már minden fasságot összevásált, amit lehetett. Menjetek izé, redízzé amúgy, redízzé. Amúgy Patrik, ez a T-72 az a izének, Turmsnak a kicsisnek. Oh, de megijedtek! Előttem oldalba a kibaszott kárducot, és nem halt meg, mert eltűnt a lőszer. Geci. Na vigyál fasz. És ő is akkor jön ki, takarodj vissza az anyádat. Tigrincs. Nem tudom átbaszni előrű, bazd meg, mi a fasz? Persze, hogy engem néz! Nem a PT-t lőtt ki, hanem engem, te faszopó! Csináltatok, hogy mivel. Na megint hívja rám a izét bezeg Artit, ez a szar. Na jó van gyerekek, World War van.
Jaja. Mész az anyádnak a faszába, te Elkezdünk mocskos. tereket keresni, figyelj rá! A 3 killed van. A kurva. Ez mi a kár? Patrik, oda nem menj ki, mert az minket hittesz. Engem lő. Jó, de ha minket meglátsz, jó. Köszi. Itt. Ne! Az meg... Tank, óget meghaltam. Hullott vagyok. Majdnem null. Még egy 900. Még Mi, amíg sok. Mit a hülye, ha mennyit öltünk? Nem tudom, nem sokat pedig. 4. Jó szar. 5 a céggel. Most beüttem a izébe, bazzeg az M23-ba, és olyan kurva lassú. Én is azért nem használom azokat. Nem, amúgy jók a izék. Miért? Amúgy, tudod, mi a jó amúgy? Patrik? Na mi? Kurva OP. Az izék kerekesek nek a vége. Olaszoknál. Az kurva OP. Na már. Mit? Miért? Mert kurva... Várjatok, faszok. Oké, halottak vagyunk. Faszomba is engem basz meg az a mocskos. Hát de téged már... Fú, geci. És mi adtad el meg? Faszopó! Kurva anyád! Engem néz a jakti. Gyere. Meg az a mocskos is. Mocskosak! Gyere, te mocskos. Kurva anyád! Jó, és ott van még egy mellette. Na gyere kislány, ígyunk valamit. Nehéz eset vagy, azt mondta valaki. Esik az eső és mennyire. Esik az eső és mennydől. Hát ki miért nem jötték ki velünk? A jó bazeg? kös, Annyit kurva rögtön anyád! van. Faszopó! Te mockos! Hát Patrika, Hallod? nem lövöd le a csalót. Te mockos, kurva! Azt írták ki, hogy a jobb Szerintem elment az eszem amúgy. Na mindegy. Szerintem nem is volt. Nikoszlovákot tanultam. Le cápa! Már ide van a mélekot. Áldozatra várva! Mi a fasz? Felfal a szemében! Valahol Csak volna. elszedélem! Elszedem sütésben! A színén éleket nem! Hát az mindegy! Szerelem tengerében! Én is megfürödnék! Elárulok! Egyszer. Amúgy már begyött tereganyám, hogyha jól vagy. Amúgy nem jaj. Tudod, ami egyáltalán nem igaz. Na, végre ölök a bombát. Bombokla! Mi bomba? Ez kurva vicces. Ne húzz fel, húzz rá! V2! Mocskos! Ezen milyen szép felnik vannak, ilyet akarok én is majd az autómra. De. Ez most valaki... Szia fel. A kurva! Jól vagy! Nem. Elkapta az Jesszus! 5 perc. Hát nekem vagy kell van. orvos. Azt a kurva! Hallod?
Mocskos! Ott egy tank. Már nem lesz. Mocskos! Nem, kint van már izé. A kurva! Nem hiszem el. Mocskos! Egy mínusz. Ilyen Ott nincs. ment egy Ilyen nem így. huma is. Ilyen Várjál, szar ez a Pati. fiat. Csönd. Jó Pati! tank! Minden. Ne sírjál már! Megcsaltam, bazd meg, geci. Még nem. De már izéltem. Kriteltem. Dobja? Az van. Dobta. Mik milyen izét, milyen pattant a bomba. Na! Ennyi volt. Nem tudod, nem geci. Ez agyholó. Poti! Fog bombázni. Most jött, jesszus! Felismertem magamba a hibát. Bazd meg! Ez félelmetes. Ezt vedd vissza. Hú, bazd meg, ez félelmetes. Azt a kurva. Jaj, ami a geci. Nem tudom, semmi, elmegyek aludni, sziasztok.